Na hát, nem tudom mennyire látod, itt azért a szélső két égőfejen keletkezett egy kis pitty-putty. Hogy micsoda, azt mindjárt elmondom, meg azt is, hogy ennek kapcsán még így mielőtt belevágunk a tényleges bemutatóba, milyen tanulságot vonhatunk le már a legelején. Az őszi-téli munkaruhám és a bakancsom is az mfstore.hu-tól jött. Köszönöm nekik a támogatást. Amint látjátok, itt már a múltkori videóban készített kis üllő munkapad ki van készítve. Itt van a kis készülék, és látod, hogy már egy kicsit meg van pörkölődve, tehát kipróbáltam, elkezdtem használni, hogy a videóban már tényleges valódi véleményt tudjak mondani róla. És hát itt megolvadt a két szélső égőfejen a cső, de hogy miért, azt mindjárt elmondom. Ugyanis a tanulság, amit az elején említettem, hogy mindenképpen akkora méretűt, annyi égőfejest érdemes választani, amelyet ténylegesen ki akarsz használni. Ugyanis én azt gondoltam, hogy azért választom a legnagyobb, leghosszabb méretű 3 égőfejes változatot, mert árban nem olyan nagy a különbség, és azzal együtt, hogy az esetek többségében valószínűleg csak 1 vagy 2 égőfejet és az ahhoz tartozó méretet fogom kihasználni, hiszen általában csak a munkadarab, vagy kisebb munkadarabokat csinál az ember otthon, mondjuk egy késpengét, vagy mit tudom én, vagy ha nagyobb is a munkadarab, annak is csak egy rövidebb 5-10 centis részét kell egyszerre átmelegíteni és azon dolgozni. Nem szükséges az, hogy egyszerre egy 40-50 centis rész legyen felmelegítve, és ezért én azt gondoltam, hogy kiválasztom ugyan a legnagyobbat, de azt majd úgy fogom használni, hogy egyszerre csak 1 vagy 2 égőfejet használok, a harmadikat meg csak akkor gyújtom be, amikor ténylegesen arra van szükség, hogy egy ilyen hosszabb dolgot melegítsek át egyben. És ennek megfelelően is kezdtem el a próbaüzemben használni, méghozzá úgy, hogy a középső égőfejet használtam, a szélső kettőt nem gyújtottam meg. Erre van is lehetőség, hiszen mindegyik égőfejnek van külön egy ilyen golyós csapja, és hát tulajdonképpen működött is így a dolog, bedugtam oda a vasatot, egy helyen egy ilyen körülbelül 10 centi hosszan melegítette fel, ezt majd mutatni fogom. Azonban egy 5-10 percnyi használat után egyszer csak egy ilyen sziszegő hangra lettem figyelmes, hogy itt, és akkor néztem, hogy mi a franc, és itt fölül elkezdte ereszteni a gázt, meg láttam, hogy itt már minden teljesen forró, a két szélső égőfejen, itt ezen látszik is, hogy erről ez a narancssárga festék is így félig már leégett, meg megfakult, leégett róla a matrica, meg hát ugye itt ráolvadt ez a gázbekötő cső ennek a golyós csapnak a csatlakozási pontjára, de csak azon a két égőfejen, amelyek nem üzemeltek, és amelyik működött, annak meg semmi baja nincsen. És aztán el kellett gondolkoznom, hogy mi a fene is történt, és hát az van, hogy ugye ezek a berendezések úgy működnek, hogy ugye látod, minden égőfejnek külön gázcsatlakozása van, azután itt egy közös csőbe ugyan összemegy, és egy közös csövön jön a gázpalack felől, de egyébként minden égőfejre külön megy rá, és minden égőfejen van egy külön golyós csap. Tulajdonképpen a számomra ez is azt sugallja, hogy ezeket lehet egymástól függetlenül használni, nem csak egyszerre. És úgy működik, hogy megmutatom az egyik ilyen szelepet. Kikapom, látod, ez egy ilyen fúvóka, tulajdonképpen, ami ide ebbe az égőfejbe egy ilyen kis csavarral bele van rögzítve, és itt befújja a gázt a kinyitott csapon keresztül, és a gáz itt ezen a lyukon, ez itt egy állítható méretű levegőbeszívó nyílás, ezen a lyukakon keresztül magával szív valamennyi levegőt, és utána az égés az pedig itt a fejnek a végébe jön létre, tehát innen lövelnek ki a lángok. Itt az égőfej belsejébe csak a gáz meg a levegő megy le, és itt lent ég el. Amelyik égőfej viszont nem működik, mert nincs meggyújtva, abban ugye nem történik meg ez, hogy a hideg gáz fújja lefelé a hőt, és úgymond nem engedi feljönni az égőfejbe a hőt, és csak itt melegszik, mert itt vannak a lángok,
hanem amelyik égőfejet nem gyújtod meg, az egyfajta kéményként így fölfelé vezeti innen bentről az 1000 fokos levegőt, és teljesen átmelegszik, ugye látod is, a színén is látszik, hogy ez az égőfej, ez működött egyedül, ez nincs elszíneződve, a másik kettő viszont igen, tehát a másik kettő melegedett fel a felfelé áramló, nagyon forró levegő miatt, és annyira, hogy itt látod is, hogy ezen itt elolvadt a matrica, elkezdett a festék is leégni róla, mert nem volt az a lefelé irányuló gázáramlás, ami ugye nem engedte volna feljönni a hőt, és ezért ez a feljövő hő annyira átmelegítette az egész égőfejet, meg magát ezt a szelepet is, hogy itt egyszerűen a csatlakozásnál ez a rámenő gázcső megolvadt. És ez csak a két nem üzemelő égőfejnél történt meg. És hogy mi ebből a tanulság? Hát az, hogy ezeket a készülékeket csak is úgy lehet üzemeltetni, hogy az összes égőfejet egyszerre használod, és azt viszont nem lehet vele megtenni, amit én gondoltam, vagy reméltem, hogy nem használod az összeset csak olyankor, amikor szükség van rá. Tulajdonképpen ezzel nem is lenne semmi baj, hiszen tulajdonképpen ez nem egy hiba, hanem egy adottság. Ez minden az ugyanilyen elven működő gázos ilyen kovácstűzhelyre érvényes, hiszen mindegyik ugyanilyen elven működik, ez nem csak a vevorosnál fordulna elő nyilvánvalóan ebből adódóan, hanem mindegyik másiknál is. Tehát maga ez tulajdonképpen nem probléma, hogy ez így működik, az a viszont probléma, hogy ezt se a honlapon, a webshopban nem írták le róla, sem a részletes angol nyelvű használati útmutatójában nem írták sehol, pedig direkt lefordítottam és elolvastam az egészet. És ezért honnan kellett volna tudnom, hogy ezt csak úgy szabad használni, hogy mindegyik égőfejet működteted. Tehát tulajdonképpen egy kicsit úgymond átejtve érzem magam, meg hát na, most emiatt ilyen problémába kerültem. Tehát a lényeg az, itt a nagyon hosszú bevezető végére, hogy az a tanulság, hogy akkorát vegyél, amekkora ténylegesen kell, mert úgy kell majd mindig használnod, hogy az összes égőfejet égeted, és nyilván a 3 égőfejjel több gázt fogyaszt, mintha csak 1-jel vagy 2-vel működnél. Úgyhogy most gyorsan innen a 2 csőnek a végéből ezt az elolvadt részt levágom, ezt a gyári szorító bilincset nem fogom tudni használni, de egy-egy ilyen csőbilincsel újra üzemképes állapotba hozom, és akkor végre elkezdődik az igazi bemutató. Tartsatok velem ma is! Amúgy jó vastag, erős cső. Jó, szorosan illeszkedik már egy alapból. Az a baj egyébként vele, hogy ilyen nagyon merev, és gyakorlatilag ebben a hidegben, hát most ilyen 4-5 fok van, már most is annyira merev, hogy alig lehet meghajlítani. Így nagyon feszíti magát. Azért ez nem annyira előnyös. Egy olyan eszköznél, amit könnyen lehet, hogy az ember télen is akarna használni. Na, tehát ugye itt van a 3 égőfej, rajta a 3 golyós csap, és akkor ott az a 3 külön cső itt egybe találkozik, és utána onnantól kezdve pedig azon a narancssárga csövön keresztül, az is része a csomagnak, azon keresztül megy a gázpalackig, és ott a végén lévő ilyen állítható nyomásszabályozós reduktor is része a csomagnak, és hát nyilván a gázpalack nem. És amúgy az ilyen cuccoknak a neve a Vevornál is, de egyébként mindenhol Propane Forge angolul, tehát propános kovácstűzhely, és ezért tartottam is tőle egy kicsit, hogy majd csak propángázzal lehet üzemeltetni. Ugyan nekünk van itthon, mert a lakókocsiba, meg minden lakójárműbe ilyen acél propános palackot szabad csak használni. Egyrészt azért acélt, mert az
jobban bírja a gyűrődést, másrészt azért propánt érdemes, mert a propán az fagypont alatt is gázneművé válik a tartályban lévő nyomáson, a bután viszont nem. Ugye azért szokták a disznóvágásokon is a gázpalackot melegvizes lavorba állítani, hogy egyáltalán hajlandó legyen kijönni belőle a butángáz. A propán ugyan kijön belőle, de akkor fele benn marad. Na szóval egyrészt ez probléma lehet, hogy ebben a hidegben, ami most is van, vagy télen itt lesz a műhelyben, ebben kijön-e majd a gázpalackból a gáz, meg hogy egyáltalán például a reduktornak a vége az mondjuk olyan-e a menete és rámegye. Hát szerencsére igen. Úgyhogy simán rá lehetett tenni a reduktort. Ja, és hogyha egyszer van propánpalackom, akkor miért nem azzal használom? Hát azért, mert azt másfél éve töltettem, spórolunk vele a lakókocsiba, a lehető legkevesebbet használunk a gázból, amennyire csak lehet, mert inkább most már a napelemes rendszerrel, meg a nagy lítium-vasfoszfát aksikkal oldjuk meg az energiaigényt. De másfél éve, amikor utoljára töltettem, akkor a belekerült 10 kg gáz, az 20 000 forintba került, még ugye egy ilyen sima idézőjelben háztartási palacknak a cseréje az meg egy olyan 8-10 000 forint, és ebbe 11 kg gáz van, szóval tehát ez kevesebb, mint fele annyiba kerül az ebben lévő gáz, tehát nyilván gazdaságosabb, hogyha ezzel is működik, akkor nyilván ezzel gazdaságosabb fűteni a kovács tűzhelyet is. Egyébként nézd meg a csövek is, meg a rajtuk lévő mindenféle csatlakozók is jó minőségűek, úgyhogy ilyen szempontból teljesen rendben van. Én úgy látom egyébként, hogy maga az égőfejek is, meg a golyós csapja is jó minőségűek, meg maga az egész készülék rozsdamentes acél. Az egyik oldalán van egy ilyen ajtó, egy ilyen kis fogantyúval, és akkor, hogyha ugye szükséges olyan hosszú munkadarab miatt, hogy keresztül menjen rajta, akkor ki lehet nyitni, és akkor mind a két fele nyitott, és akkor át lehet rajta dugni egy hosszú munkadarabot. Ha viszont nem szükséges, akkor célszerűbb csukva tartani, mert akkor ebbe az irányba nem megy ki a hő, nincsen olyan nagy hőveszteség, mint ha nyitott lenne ez a fele is, tehát ez tök jó, hogy az egyik oldalán van ajtó, igazából az még jobb lenne, ha mind a két oldalán lenne ajtó. És amúgy meg, ahogy mondtam, gyakorlatilag mindene rozsdamentes acél, tehát az égőfejek is, ez a festett ilyen kis levegőnyílás szűkítő, ez nem, de az égőfej meg egyébként minden más, meg maga a kemencének a teste is ilyen rozsdamentes acéllemezből van, és a belsejébe meg egy ilyen paplan, gyapotszerű hőszigetelő anyag van. Ez hát nem kőzet meg üveggyapot, de olyasmi, hanem állítólag ez valami kerámia gyapot. Nézd meg, megmutatom közelebbről, ez ilyen finomabb szálakból van, mint a kőzet meg az üveggyapot, ezért lehet ilyen formára, erre a szögletes formára behajtogatni, meg ezért lehet belőle ilyen vékony paplant csinálni, és ez egy ilyen, nem tudom, ilyen kb. 3 cm vastag hőszigetelő réteg. Hát nyilván így is átmelegszik valamennyire a külseje, de ahhoz képest, hogy bent 1200-1300 fok is lehet, ahhoz képest a külseje az ilyen néhány száz fokra melegszik fel, meg hát itt azért látod, hogy az égőfejeknél azért úgy elkezdett megkékülni az acélnak a felülete, de hát mégse 1000 fokot, nem kezd el izzani, vagy ilyesmi, hát nyilván megérinteni nem lenne szerencsés, de ez a hőszigetelés arra elég, hogy ilyen néhány száz fokos legyen csak a külseje. Ja, de jó vagyok mi, mert azt pont eddig még nem mondtam a videóban, hogy tulajdonképpen ez mi a franc. Ez egy gázüzemű kovács tűzhely, ami arra szolgál, hogy a belsejében akár 1200-1300 fokra lehet hevíteni a vasat, és azt utána kovácsolni lehet a vörösen izzó vasat. Ugye alapvetően hagyományosan a kovács tűzhelyek úgy néztek ki, hogy a régi kovácsműhelyekben, meg sok helyen még most az újakban is, hogy tulajdonképpen szénkokszot hevítenek alulról egy fújtatóval fújva, és az el tudja érni ezt az 1000 fok fölötti hőmérsékletet, és ebben a
az izzó kokszba teszik bele a hevíteni kívánt vasat, de hát azért egyrészt ez macerás, viszonylag nehéz is beszerezni megfelelő szenet, meg egy ilyen folytatóval ellátott tűzhelynek az elkészítése vagy a megvásárlása is hát nem olyan egyszerű manapság, és mivel Amerikában eléggé népszerű az amatőr kovácskodás, ezért egy csomó cég kitalálta erre az egyszerűbb és sokkal olcsóbb megoldásként ezeket az ilyen gázüzemű kovácstűzhelyeket. Ez úgy működik, hogy itt ezeken az égőfejeken keresztül, ebből egyébként a Vevornál is van 1, 2 és 3 égőfejes, és még ezeken belül is többféle verzió. Berakom a linkjét a leírásba, ott meg tudjátok nézni. Ez egyébként, hát most mi a drága, ez egy ilyen 70-80 ezer forintos nagyságrend. Hogyha valaki ezt a hobbit választja, vagy pedig akár profi késkészítőként akarja használni, akkor szerintem ez nem olyan nagyon nagy összeg. Nyilván ez mindenkinek a saját pénztárcájától függ, de ez egyébként az olcsóbbak közé tartozik az ilyen jellegű cuccok között. És amúgy összességében a minőségével én elégedett vagyok, tehát igazából úgy mindene kellőképpen stabilnak tűnik, nem nyeklik, nem nyaklik. Nyilván azért az ezen hogy a hangján is hallod, hogy azért ez egy vékony, hát nem tudom, így ránézésre várjál egy ilyen, hát talán egy milliméteres lemez. Nyilván nincs túlzásba vive, de tulajdonképpen feleslegesen is lenne túl nehéz, hogyha szükségtelenül vastag anyagból csinálnák. Ez igazából elég, teljesen stabil, és akkor olyan, hogy ezeket az égőfejeket is, ugye hát eleve itt az égőfejből ki lehet venni ezt a fúvókát, ennek a levegő szűkítő csőnek a magassága is állítható, és akkor maga az égőfej is kivehető, és akkor ez így szétszedhető és kisebb helyen tárolható, hogyha valaki úgy akarja. Na, így. Úgyhogy igazából így a fizikai minőségét tekintve szerintem nincsen vele semmi probléma. És hát itt az aljában meg még 2 darab ilyen 2 centi vastag samot tégla is jár hozzá gyárilag. Egyébként én azt gondolom, hogy egyrészt ez nem annyira jó, tehát jó ez a hőszigetelő anyag, csak az, hogy nincsen vagy valamivel lekezelve, hogy így ne ilyen szálasként itt ágaskodjon, vagy hogy nincsen valami szilárd burkolat belerakva, azt szerintem nem olyan jó. Hozzáteszem, hogy ez megint csak nem erre a Vevorosra igaz egyedül, hanem szinte az összes ilyen jellegű kemence az gyárilag olyan, hogy csak ez a szálas hőszigetelő anyag van benne, de én azt gondolom, hogy célszerű lenne, és lehet, hogy ezt a jövőben meg is fogom csinálni, hogy nem ezzel a kemény hőtartó, hanem a porózusabb hőszigetelő tulajdonságú samot téglával, mondjuk ilyen 2 centi vastaggal itt az oldalát is befedni, tehát beleállítani egy-egy téglát, meg még ez alá is tenni egy 2 centist, azzal ugye le is szűkülne, meg maga ez az ajzat is följebb kerülne, és ez a leszűkült térbe szerintem jobban koncentrálódna a hő, hogyha az ember úgyis általában ilyen vékony munkadarabokat melegít benne, akkor lehet, hogy ez a leszűkült tér, ez hasznosabb lenne abból a szempontból is, hogy nem veszne el annyira a hőmennyiség a nagyobb légtér miatt. Lehet, hogy ezt a jövőben majd meg fogom csinálni. És így olyan körülbelül 47 centi hosszú maga a kemencetér, tehát valójában ilyen hosszú munkadarabokat lehet benne melegíteni, illetve hát hogyha keresztül dugod rajta, akkor bármilyen hosszúnak lehet egy körülbelül 40 centi szakaszát egyszerre melegíteni a 3 égővel. Na, a gázpalacknak a csapját már megnyitottam, és akkor egy ilyen hosszabb pöckű gyújtóval érdemes
láthatod, hogy most ugye, hogyha az egyiket begyújtottam, utána a másik kettőt már csak meg kellett nyitni, hiszen ahogy ennek a lángja már azokat is megnyitotta, így látszik egyébként, hogy itt errefelé is jön kifelé a láng, úgyhogy a Polar Pullovernek egyébként nagyon sok előnyös tulajdonsága van, de a hőállóság az nem tartozik közéjük, úgyhogy ennek a tűzhelynek a használatához, meg hát a hegesztéshez is például ez nem alkalmas. És akkor egyébként a gázpalackon lévő nyomásszabályozóval lehet ilyenkor szabályozni, hogy mekkora legyen a lángnak az intenzitása. Itt ezekkel a csúsztatható fémcsövekkel úgy kell beállítani a levegő mennyiséget, hogy itt ilyen erős kék dübörgő lángja legyen, ne pedig, hogyha így kicsapnak a sárgás lángok, akkor túl kevés a levegő, akkor itt nagyobb helyet kell adni. Hogyha viszont elkezd itt fönt égni, vagy nem rendesen égni, akkor meg túl kevés a levegő. Alapból a használati útmutató is azt mutatja, hogy körülbelül ilyen közepes állásba kell ezeket hagyni, és akkor most beraktam a vasat, melegszik. Itt látod, hogy a vége az már kezd vörösödni. Körülbelül egy fél perc sem telt el, az igaz, hogy ez egy vékony lapos vas. Ugye az is egy fontos tanulság, amit szerintem le lehet vonni ebből a rövid próbából, hogy ilyen hideg időben, amikor az üllő is ilyen baromi hideg, akkor főleg az ilyen vékony anyagú munkadarabok nagyon hamar lehűlnek a hideg üllőtől, tehát vagy fűtött kovácsműhelyben érdemes kovácsolni, vagy nem tudom, az üllőt hogyan lehetne előmelegíteni. Minden esetre az látható, hogy egyrészt én nem értek még hozzá, úgyhogy most több mindent nem is csinálok. A jövőben fogok készíteni, az a tervem, hogy első körben egy tűzifogót, amivel utána majd meg tudom fogni az egyéb munkadarabokat, ki tudom venni, meg be tudom rakni a tűzbe, meg fogom tudni majd itt az üllőn tartani. Minden esetre az ennyiből látszik, hogy a tűzhely működik. Az nagyon fontos, amit az elején is mondtam, hogy ugye akkorát válasz, ami a te igényeidnek megfelelő, mert az összes égőfejet üzemeltetni kell, illetve lehet, hogy erre majd még megpróbálok valamit kitalálni a jövőben, hogy hogyan lehetne a nem használt égőfejet úgy lezárni, hogy ne tudjon fölfelé visszamenni bele a hő, de az meg már lehetséges, hogy mondjam, az ilyen barkács megoldások azok nem feltétlenül ajánlottak, úgyhogy szerintem célszerű akkorát venni, ami neked kell. Ahogy mondtam, a linkje bent van a leírásban, a következő videókban meg majd éles használatban is látni fogjátok. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó, hogyha igen, akkor szokás szerint nyomj egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb, lesznek kovácsolós, meg mindenféle más videók is. Sziasztok!